3 nyomós érvem is van, hogy miért jó aranyba fektetni. Sziasztok! Sőt, ez a 3 nyomós érv még arra is szól, hogy miért pont nálunk jó aranyba fektetni. Mielőtt tovább megyünk itt az arany előnyeit ecsetelgetve, egy fontos dologra azért ki kell térni. Ugyanis nem mindegy, milyen aranyról beszélünk. Azt gondolom evidens, hogy 24 karátos, tehát 999-es arany az, amivel befektetünk. Viszont az, hogy milyen certifikáttal rendelkezik ez az arany, milyen igazolása van, az nagyon nem mindegy. Mégpedig nem csak akkor, mikor vásárolod, hanem amikor el szeretnéd adni, mikor pénzét szeretnéd adni, akkor nagyon nem mindegy, hogy milyen minősítésű ez az arany, függetlenül attól, hogy mindegyik 24 karátos, de melyik cég hitelesítette, milyen hitelesítési bizonyítványokkal rendelkezik, az bizony az értékesítéskor nagyon sokat vonhat le az értékéből, vagy éppen hozzájárul ahhoz, hogy a legjobb áron tud eladni. És bárhol. Tehát az arany. Nézzük az egyik, talán legfontosabb olyan ismérvet, amit talán a legtöbben tudtok, hogy az arany megőrzi a vásárlóértékét. Mit is jelent ez? Például 100 évvel ezelőtt, amennyibe került egy jó autó, egy új autó, amennyi uncia aranyba, ugyanannyi uncia aranyba kerül most is egy jobb új autó. Tehát a vásárló értéke az megmaradt az aranynak. De ezt nézhetjük nem csak autóval, hanem élelmiszerrel, öltözködéssel, bármivel. Az arany értéke, amennyi terméket kapsz érte, az megmaradt. Hogy mennyi pénzt kell érte fizetned, az természetesen változik, de hogy te mennyire tudod beváltani azt számodra értékes dolgokra, az a vásárlóérték, az marad. Aztán a második a 3-ból, amit kiemelnék az arany előnyei között, hogy nemzetközileg egyformán elismert. Van egy nemzetközi árfolyama, és bárhol a világon ugyanannyiért el tudod adni az aranyadat, vagy ugyanannyiért tudsz kereskedni vele. Tehát nemzetközi és nemzetközileg biztonságos, fixált áron lehet kereskedni az arannyal. Harmadik nagyon fontos dolog az arannyal kapcsolatban, hogy likvid, tehát nagyon könnyen pénzé tehető, bárhol, bármikor, bármelyik országba. Magaddal viheted, eladhatod. Sokkal könnyebben és gyorsabban tudod értékesíteni, mint mondjuk egy ingatlant, hogyha esetleg ingatlanba fektetnél. Szóval érdemes meggondolni. Mit szólsz hozzá, ha azt mondom, hogy az aranyod még kamatozni is tud? Ráadásul nem is keveset.